Sziasztok, Ádám vagyok, a Tech2-t nézitek, és a Pocketbook Surfpad 4S tabletet látjátok, ami egy új Full HD kijelzős 7 hüvelykes tablet a gyártótól, egy egészen kellemes dizájnnal. A készülék fémházat kapott, fekete-sárga színösszeállítást, illetve egy egészen jó hardware-t. Magát először a hardware-t nézzük meg először, ugye IPS kijelzőnk van 1920x1200 pixeles felbontása, ami egészen jó. Egy egyelőre még ismeretlen típusú octa-core processzort kapunk, ami talán MediaTek lehet. 2 giga RAM-unk van, 16 giga háttértár, 4000 mAh kapacitású akkumulátor, 2 és 8 megapixeles kamera, illetve Android 4.4 KitKat van gyárilag telepítve, ráadásul stock rendszert kapunk. A készülék kijelzője betekintési szögeket tekintve elfogadható, talán egy picit homályos oldalról, nem teljesen tiszta, de összességében belefér, illetve a fényereje talán egy kicsit lehetne nagyobb. Felbontást tekintve viszont nagyon jó, hiszen, hogy említettem, Full HD, ami közelről is egészen jól néz ki. A keret vékony, főleg oldalt, ezáltal egy kézben is kényelmesen átérhető, illetve 2 darab hangszórónk is van, az egyik itt, másik pedig itt, amivel sztereó előlapi hangzás érhető el. Az előlapi kamerát igazából megtalálni nem egyszerű, valahol a burkolat alatt van és alig látszik, vagy még mert ez egy prototípus nem kizárt, hogy pillanatnyilag még nincs is benne. Oldalról megnézve a készülék kellemesen vékony, 9,3 mm, felőre került egy micro USB, illetve egy mikrofon, itt van a micro SD kártya slot egy kis tálcán, egészen érdekes gombok vannak, hiszen hogy látható a bekapcsoló gomb, a hangerőszabályzó gomb annak a piktogramjának a mintázatát kapta, nem egy hagyományos kerek vagy szögletes gombot, ezt kell megnyomni. Igazából a nyomáspont emiatt nem a legjobb, de használható, és itt látszik, hogy működik igazából ugyanúgy, csak kicsit hozzá kell majd szokni ehhez az újfajta gombhoz. A hátlap az teljes egészében alumínium vagy valamilyen fém, amint látható, hogy Anybody házunk van. Felőre került még egy jack csatlakozó, illetve itt van a kamera is, ami várhatóan 8 megapixeles lesz, mint említettem. Mind felül, mind alul egy csíkozott műanyag sávunk van, valószínűleg elsősorban az antennák miatt, ebben egészen feldobja a tabletet ez a színösszeállítás. Ahogy említettem, Android 4.4.2 KitKat-ünk van, stock Android, ennek megfelelően a funkciók azok adottak. Ha belemegyünk a storage-ba, látható, hogy szét van osztva, van egy 2 GB-os partíciónk, majdnem üresen alkalmazásoknak, illetve van egy másik 9,9 GB szabad helyet kínáló partíciónk. Ha belenézünk a alkalmazásokból, itt megnézhetjük a 2 GB RAM-ból, hogy állunk szabadon. Ez mindjárt be fog tölteni. Látható, hogy 527 mega van használva, illetve 1,4 giga szabad, ami egészen jó, meglehetősen keveset fogyaszt a rendszer. Illetve hát a MediaTek szinte meg van erősítve, hiszen látható, hogy van bekapcsolás, időzítés, szóval egészen biztos, hogy a MediaTek valamelyik octa-core processzora van, aminek már csak az órajele, illetve a típusa a kérdéses. Ahogy látható, viszonylag kevés alkalmazásunk van, egy oldalra elfér. Nézzük meg a kamerát, amit hát megnézzük az előlapi. Csak van már előlapi, annak ellenére, hogy én nem látom. Ennek a minősége nem a legjobb, kicsit homályos, bár aha, megvan pont a hangszóró alatt van. Előfordulhat, hogy ez még változik minőségben egy kicsit, van autofókusz, ami mindenképpen pozitívum, viszont a betekintési szöge az egészen kicsi. Ha megnézzük a hátlapi kamerát, az már 8 megapixel, szintén van autofókusz, ami egy kicsit lassan dolgozik, illetve hogyha rátörlünk, akkor szebb lesz egy fokkal a kép, de így is még némileg homályos az elkészült kép, tehát tablethez mérten is talán rossznak nevezhető a fotó, eléggé szolid részletgazdagsággal rendelkezik. Van viszont szép arcfunkciónk, panorámánk, van HDR lehetőség, illetve hogyha kikapcsolom a HDR-t, akkor van kézzel gesztus alapú vezérlés is, ami felismeri a kamera azt, hogy mutatjuk az adott jelet. Ezen kívül beállításokat tekintve van fényerősség,
szabályozás, fehér egyensúly és különböző effektusok is. A szoftvereket nézve, mint a extra szoftverek még egyelőre nincsenek, a Google szolgáltatások is csak szolidan lesznek elérhetőek, illetve van FM rádiónk is, amihez viszont szükség lesz egy headsethez a csatlakoztatásához. Ez volt tehát a legkisebb negyedik generációs szurfpad, a Pocketbook Surfpad 4S. Kövessétek továbbra is a tech2.hu oldalt. Sziasztok!